A Mekongot sokan Dél-Kelet-Ázsia életadó folyójaként ismerik. Egy hely, ahol milliók élnek a vízből, és ahol turisták ezrei keresik az érintetlen paradicsomot. Innen származik az élelmük, a munkájuk, és sokaknak az egész jövőjük. Mégis, ahogy egyre mélyebbre jutunk a deltában, egy furcsa ellentmondással szembesültünk. Az emberek abból a folyóból élnek, amelyet közben folyamatosan szennyeznek, és minél tovább maradtunk, annál világosabb lett. Ennek a helynek is van egy másik arca. Olyan hagyományokkal találkoztunk, amelyek elsőre meghökkentenek. Láttunk patkányhúst az asztalon, megismertük a kígyóméreg kinyerés világát, ahol az ellenszert készítik a gyakori marások ellen. És olyan helyekre is eljutottunk, amelyek kellemetlen kérdéseket vetettek fel az állatok tartásáról. De nem ítélkezni jöttünk. Azért érkeztünk a Mekonghoz, hogy megértsük, hogyan és miért élnek így az emberek ezen a vidéken. Ez a Mekong, ahogy a többség sosem látja. Sziasztok srácok, Xin Ciao! Hát ezzel a 160 köbcentis Hondával fogunk most nekiindulni a Mekong delta felfedezésének. Egyetlen 4 darab hátitáskát viszünk magunkkal, illetve 2 esőkabátot, amit ide az ülés alá már be is tettünk. Itt hagyjuk most Ho Chi Minh városában azt a kevés cuccunkat, amivel itt Ázsiában utazgatunk, és csak egy hátitáskával fogunk most elmenni és felfedezni a Mekong deltát, hiszen innen fogunk majd Ho Chi Minh városából tovább repülni Szingapúrba, de azt majd a jövő zenéje. Ma nagyon sok érdekesség és szép látvány vár minket, úgyhogy induljunk is neki. A Waze-zel fogunk ma menni, eddig a Google-lal mentünk, a Google Maps-el. Beállítottam a Waze-en, hogy motorral vagyunk, és nagyon kíváncsian várom, hogy milyen szépségeket és milyen gyöngyszemeket fogunk ma látni, úgyhogy induljunk! Meg is érkeztünk ide a Mekong delta környékére, és ennél a pagodánál fogunk kezdeni, mert ez a legszebb itt a környéken. De beszéljünk egy kicsit a Mekongról legelőször, ami 4900 km hosszú és 6 országon keresztül folyik. A Himalájából, Tibetből indul, és ez a folyó nagyon fontos, mert több mint 60 millió ember él a környékén. Ez a rész, ahol most vagyunk, vietnámi Mekong delta, ez azért fontos, mert az országot nagyrészt innen látják el, mezőgazdasági termékekkel. Itt termelik a gyümölcsöknek, a zöldségeknek a nagy részét, és a rizst. Úgy is szokták emlegetni ezt a környéket, hogy Vietnám éléskamrája. Sokan foglalkoznak még itt halászattal, de ebben a folyóban több mint 1000 fajta hal él, ami rengeteg, ami különlegesség, hogy több mint 40 000 kilométeres a csatorna. Sok az olyan falu itt, ahol csónakkal közlekednek, mert másképp nem is megközelíthető, és el fogunk látogatni majd a Floating Marketre is. Ez a pagoda, ahova eljöttünk, a Viên Trang pagoda, ami a Mekong delta egyik legkülönlegesebb temploma, ahogy már említettem. 1849-ben épült, és egy vietnámi szerzetes alapította, később francia hatás alatt pedig átépítették, és ezért néz ki ilyen furcsán, hogy egy buddhista templom, de európai stílusú díszítésekkel. Egész jól tudtunk haladni amúgy a robogóval, ezzel sokkal kényelmesebb utazni, illetve sokkal stabilabb is az úton a nagyobb teste miatt. Sikerült kiverekedni magunkat Ho Chi Minh városából, volt egy kisebb dugóút közben, de egyébként nagyon jól tudtunk haladni. Roppant meleg, fül lett az idő, láthattátok az előző képeken is, hogy gyülekeznek a felhők. Attól függetlenül nagyon élvezzük az itt töltött időt. Ahogy már ide beléptünk a Mekong delta környékére, egy picit én észrevettem azt, hogy másképp közlekednek ezek a motorosok, hogy még inkább lazábbak a számukra ezek a szabályok, tehát hogy sokkal többen jönnek szembe az úton, a jobb oldalunkon, illetve már a bal oldalunkon is, és nem arról van szó, hogy nem akar félrehúzódni, mert félrehúzódik, csak nekünk ez így nagyon furcsa, és tényleg már így jöttünk, nem is tudom, szerintem 50 kilométert, és annyira hirtelen így megtörtént az a változás. Igen. De viszont félreállítottak amúgy útközben, és akkor nem csináltak velünk semmit, mert látták a szemünket, gondolom, hogy nem vietnámiak vagyunk, és akkor utána mehetünk tovább. Még a jogsit sem nézték meg, szóval semmi gond, illedelmesen az ember ilyenkor nyugodtan megáll, köszön, ahogy általában ez mindig lenni szokott, és akkor mehettünk is tovább.
De ezt hallottuk, hogy gyakoriak az ellenőrzések, úgyhogy ha ti is jöttök motorral, akkor nem kell meglepődni, mert nem csináltatok semmi rosszat. Persze. Egész egyszerűen csak ellenőriznek. Rutin. A sisak az nagyon fontos, hogy legyen, ez kötelező. Igen. Mindenkinek van. És nemzetközi jogosítvány is. Rengeteg üzenettel, illetve kívánsággal vannak itt a fák feldíszítve. Ezek a templomok, ezek nem csak arra jók, hogy az ember megálljon és szusszanjon egyet, kicsit átszellemüljön, meg lehet nézni érdekességképpen, illetve el lehet menni mosdóba is, egy kicsit pihen az ember, megismerkedik a helyi kultúrával. És amit még esetleg így meg akartunk nektek említeni, az az, hogy ahogy így jöttünk, és a Merci mondta, hogy ez a Mekongnak, tehát a Vietnámnak az éles kamrája, ez tényleg igaz, mert láttuk azt rögtön, hogy kókuszdiót, minden, tehát szinte mindenki növénytermesztéssel, illetve állattenyésztéssel foglalkozik. És akkor a pagoda, amiről korábban már szó volt. A tájföldi videóinknál mondtuk már, hogy különböző pozíciókban ábrázolták Buddhát. Itt például egy fekvő Buddha van, minden kultúra máshogy ábrázolja. Különböző jelentésekkel bírnak ezek a pózok, minden póz meg kéztartás mást jelent, és ne felejtsük el azt se, hogy vannak különböző buddhista irányzatok, és hogy egy példával éljek. Tájföldön Buddha gyakran karcsú és elegáns, Kínában például gyakran mosolygós és kövér, Japánban nagyon minimalista, itt Vietnámban pedig sokszor nőiesebb és lágyabb arcvonásokat adnak neki. Szóval ahány hely, annyi szokás. Menjünk tovább egy nagyon érdekes vallásnak a templomához. Azt bátran kimerem jelenteni, hogy ez a világ legkülönlegesebb vallása. Dél-Vietnámban alapították Saigon közelében, 1926-ban, Cao Dai a neve. Az a lényege, hogy a világ nagy vallásait egyesíteni akarták ebben az egy vallásban. Éppen ezért több vallásnak a jegyeit fedezhetjük fel ezen az egy templomon, például buddhizmus, taoizmus, konfucianizmus és kereszténység. Ennek a vallásnak a legismertebb szimbóluma az a nagy szem, amit ott középen látok a két torony között. Hogyha ezt a szemet vélitek felfedezni az egyik templomon, akkor gondoljatok rá, hogy ez a szem ennek a vallásnak a szimbóluma. Nem tudom hova tenni ezt a vallást, és nem tudom hova tenni ezt a díszességet sem. Tényleg ezen a templomon így kívülről annyi fura dolgot lehet felfedezni. Kínai írásjegyeket, sárkányt, császárokat, szabjával, baltával. Közben itt van a buddhizmusnak, illetve taoizmusnak a jele. Elég furcsán néz ki ez a templom, olyan gicses. És nem beszélve azokról a szekerekről, hogy az micsoda lehet, hogy abban temetik az embert, hogy vagy az egy csónak, vagy mi az? Nem tudom. Szerintem ezzel szokták hirdetni, hogyha valami... Nem tudom, ezzel szokták a vallást hirdetni ünnepeken, ezzel mennek szerintem körbe itt a faluba vagy városba. És még talán nem is ezek a legfurcsább dolgok erről a vallásról, hanem az, hogy a szentek között például ott van, mert hát ők is szentnek számítanak ebben a vallásban, például Victor Hugo, a francia író, illetve Jeanne d'Arc, és még egy kínai forradalmár is. Ezek itt a koporsók, ezek is túl vannak díszítve mindenféle motívumokkal, ugyanúgy, ahogy a templomon, ezen is felfedezhető a vallásoknak több szimbóluma is. A hívek száma pedig körülbelül 4-6 millió, annyira becsülik, nem olyan sokan vannak, viszont eléggé rikítóak, hogyha lehet így mondani. Igen. Én szerintem, most összeraktam a képet, ezt a koporsót azzal az autóval viszik, vagy azzal a csónakformájú valamivel. Igen, ezt mondtam. Én szerintem igen. Azt mondtam, hogy szerintem egyik a vízen, hogyha valaki oda szeretné, gondolom, a hamvakat, vagy a holttestet, akkor a vízre viszik azzal, a kiskocsival, meg a temetésre, szerintem legalábbis. Megérkeztünk a Mekonghoz, ahhoz a folyóhoz, aminek a vízgyűjtő területe a vietnámiaknak az éléskamrája. Nézzétek meg, itt van, és itt oldalt
ilyen zöld növényzet borítja a vizet, közben itt állnak a halászhajók, innen indulnak el a hajók ebből a kikötőből, itt a Mekongon felfele, lehet menni kabinos hajóval, vagy itt akár egy kis körutazásra, ott hátul a távolba, itt a delta torkolatnál, hiszen itt már lassan a delta torkolat következik, van egy hatalmas nagy függőhíd, szóval elég különleges itt ácsorogni. A víz elég hordalékos, ugye hozza a hegyekből meg így végig ezt az iszapos hordalékot, és ömlik bele a tengerbe. Megyünk a Mekong partján. Olyan nagyon lazák az emberek. Szerintem itt is azért este indul be az élet. Mami már készíti a grillt a sütögetéshez. Dragons blow, taking me home, where the water highs and softly roam through the morning mist. The river cries underneath the endless southern sky. Mindenki árulja itt az út mellett, amilyen éppen van. Valaki állatokat árul, például tyúkokat, rengeteget összetömörítenek egy ketrecbe, vagy gyümölcsöket, zöldségeket, de az összes termék, amit látunk, az nagyon szép. Lehet látni, hogy egészséges. Letértünk a falunak a főútjáról, keressük a kígyóst. Beértünk a kígyófarmra, és elkezdett szakadni az eső. Pont sikerült ide beállnunk tető alá a mocival. És amíg esik, addig elmondom nektek, hogy miért is jöttünk el ide. Ez Vietnám egyik legnagyobb kígyó kutatóközpontja, szóval itt nem csak meg lehet nézni a kígyókat, és meg lehet velük ismerkedni, azzal a több mint 400 fajjal, ami itt megtalálható, hanem itt ez tényleg egy működő kutatóközpont, olykor-olykor pitont is lehet a kézben tartani. A kórházaknak innen jutatják el az ellenmérgeket, ugye amikor kígyómarás történik, illetve ezt az egész kutatóközpontot a vietnámi hadsereg üzemelteti. Szóval ez egy nagyon fontos kutatóközpont, hiszen vidéken Vietnámban rengeteg kígyómarás történik, és hogyha valakit megmar a kígyó, akkor az innen kapott ellenméreggel tudja túlélni az adott kígyómarást. És az emberek azok simán itt merik hagyni a cuccukat a motorparkolóba, a sisakot, a táskájukat, és egyáltalán nem kell attól tartani, hogy ellopnak valami, de ez szerintem nagyon jó, és ugyanez az érzés volt amúgy Kínában is. Ja, itt az üzletben akkor ki tudjuk fizetni kártyával a belépőnket, 80 000 dongba kerül a belépő per fő. Hát, ja. Na jó van akkor. Na, ezek nagyon kígyók. Úristen! Itt van zöld kígyó is benne. És mindegyik mérges. Ezek a mekongi halak? Hát mi más lenne? De hát itt nincsen neki mozgástere. Ezek meg zöld kígyók, zöld viperák. Húha, és itt a víz is tele van. Nézd, hogy ki akar jönni, oda néz. Kíváncsi vagyok, hogy itt mi van bent ebbe az épületbe. Lehet, hogy itt vannak a nagyon mérges kígyók. Makettek vannak, illetve kitömött állatok. Mindegyik ilyen folyadékban van benne, és akkor hogy néz ki, milyen kígyó. De ez nagyon félelmetes. Úristen, itt vannak, hogy a kígyómarások áldozatai, hogy néznek ki. Kár megnézni, és nem is mutatom meg nektek a videóban, mert nem csak kígyó van itt. Ez nem csak kígyófarm, van minden. Én úgy láttam, hogy talán itt a Mercinek a kedvence is lesz. A lajhár. Ja igen, a Mercinek nem csak a lajhár a kedvence. Ha nem láttátok a dél-afrikai videósorozatunkat, akkor nézzétek meg, jártunk egy struccfarmon is. Hamar rá kellett jönnünk, hogy ez messze nem olyan, mint amilyennek képzeltük. Az állatok elhanyagolt körülmények között élnek, szűk ketrecekben, igen szegény környezetben, és sokszor alapvető szükségletek, megfelelő táplálék és tiszta víz hiányában. Nem erre számítottunk, de legalább megmutathattuk, és csak reménykedni tudunk, hogy a belépők az állatok jobb körülményeit segítik. Ghost of what I used to be. They feed me coins and flash a light and leave me lonely in the night. My spirit walks the... Végig itt kobra van, meg kígyók, ezekbe a ketrecesekbe. Nézd meg, mennyi van. Hogyha végig számolod a sort, ez 2, 4, 6, 8, 10, 14x2 csak így.
De még itt a hátunk mögött is. Oda néz, hogy fölágaskodott. És fúj is. Oda néz. És így, ahogy emelem a kamerát, így ő is emelkedik fölfele. És most elkezdett így táncolni a fejével, és folyamatosan követi a kamerát. Itt az állatokat szerintem nagyon rossz körülmények között tartják. Olyan szegényes az ellátásuk. Nincs kicserélve a vízük, koszos, nincs elég tér például. Itt hátul fogod látni. Nézd meg ezt a szerencsétlent, meg azt a másikat. Nem állatnak való környezet, ahol ezek vannak. Idegesek. Ugye azt szokták mondani, akik, hogy állatkertben, hogyha ilyen kényszermozgást csinálnak, akkor már ilyen berögződés nekik, és tényleg nincsenek jól tartva. De nem gondolnám, hogy más állatkertben jobb körülmények vannak. Nem is azért jöttünk ide, hogy állatkertbe jöjjünk, hanem mert hogy ez egy híres kígyóközpont, és a kígyókat szerettük volna megmutatni nektek, meg megnézni. Annyira nincs jó kedv meg benyomás ezzel a kígyóparkkal kapcsolatban. Nyomasztó. Ránézel erre a majomra is, látszik rajta, hogy nem oké, szomorú. Nem. I've been trying to ride the neon streets to call my name. The Mekong Delta's playing with my brain. The engine starts to roar with dust upon my face. We're heating up the night inside this race. I look around the river dark and high. The shadows move so steady. I feel the rush when we are gone. I said, ooh. Most egy kis faluban motorozgatunk éppen, mert itt a Mekong deltánál rengeteg úszópiac van, többek között itt is. A legaktívabbak amúgy a reggeli órákban, de ilyenkor is elvileg akadnak még árusok, és az a lényege az egésznek, hogy hogy régen nem volt út a faluba, és ezeken a kis csatornákon keresztül hajókkal tudtak menni, és hajókkal tudták megközelíteni. Így a mai napig megmaradt ez a hagyomány, és a csónakokból árulják a friss gyümölcsöket, zöldségeket. Rengetegen megbámultak. Azt hittük, hogy csak Kínában lesznek ennyien, akik így megbámulnak, de itt is nagyon sokan vidéken, úgyhogy most már tényleg kezdek megnyugodni, hogy vidékre értünk, és tudunk olyat is mutatni, ami érdekes, egy kis betekintést a falusi életbe. Oda nézzetek, itt van. Igen, nagyon sokan szemetelnek itt. Rám is útközben rám dobták a szemetet. Nem látta, gondolom, hogy ott vagyok, vagy mit tudom én, aztán elnézést kért, de így csak simán motorral vagy robogóval mennek, aztán eldobják útközben a szemetet. De hát úgy is néz ki az út széle, amúgy, szóval tele van szeméttel. Ezt a nagyobb városok közelében nem láttuk, csak inkább így vidéken, illetve hát az utak minősége is sokkal rosszabb, mert eddig mondtuk, hogy milyen jók az utak, meg stb. Na hát itt azok sem olyan jók. Ezt is nagyon érdekes látni, mert tényleg, hát így élnek az átlag emberek itt Vietnámban, rengetegen sütögetnek, ilyen tüzön sütött valamiket az útszélén, így random, ezt is láttuk rengetegszer. És most pedig lejöttünk a folyó partjára, ahol a floating market szokott lenni, itt pedig kakasok vannak a másik oldalon. Szépen. Kutyus! Hello! Nagyon kedvesek az emberek, nagyon megbámulnak minket, és egy csomószor integetnek, köszönnek, és hogyha arra elnéztek, akkor gyönyörű szép a naplemente, gyönyörű szép narancssárga a nap, és a hőmérséklet is még mindig kellemes, 29 fok. És sokan amúgy itt laknak a hajókba, ugye a csónakokba. Lehet látni, hogy már pihizés van, ki lett feszítve a függőágy, papi hintázik már itt a naplementében.
Ha számokban kéne kifejezni, hogy hányan bámulnak meg, akkor azt mondanám, hogy 10-ből 8-an megbámulnak, a többi meg azért nem, mert éppen nem figyel, vagy nem vett észre. Hi! Hello! Xin chào! Hello! Látjátok, milyen kedvesek az emberek? Megálltunk csak fotózni, és akkor köszöngetnek. Általában így integetnek nekünk. De nagyon jó itt Én amúgy. például ekkor érzem azt, hogy na, megérkeztem vidékre, és akkor Igen. most már tényleg nem az van, hogy ott vagy a Hanoiba, vagy Ho Chi Minh közelébe, és akkor tényleg csak a tipikus turistás dolgokat izélet, hanem ez van itt. Most Igen. konkrétan csomóan kijöttek az utcára, és minket néznek. Ott a mamik. Na, hát van ez így. Én nagyon sajnálom, hogy így beleszemetelnek a vízbe. Az egyáltalán nem szimpatikus. Viszont az emberek pedig nagyon kedvesek. És most ott pont jön egy piros hajó. Xin chào! Na. Egy család most érkezett meg robogóval, és nézzétek meg ezeket a színeket. Ezek gyönyörűek, ezek a színek. Viszont ahogy így jöttünk, azért többször volt olyan, hogy nagyon kellett figyelni az úton a másikra, az előzések miatt, mert hogy a másik előz, és úgy előz, hogy mivel te motorral vagy, ezért úgy van vele, hogy ő a nagyobb, hogy autóval van, úgy van vele, ő a nagyobb, és akkor te úgyis félremész. És hát félre kellett egy csomószor menni az útról le, hogy ki tudja kerülni a szembejövő autó az ő sávjában lévő motoros, tehát így kell gondolkodni, hogy mindig neked kell arra számítani, hogy ha valami nagyobb jön szembe, mint a te motorod, vagy akármicsodát, akkor neked kell félre menni. Itt ez a szabály, úgy látszik. Szóval ezt nekünk így most meg kellett tanulni, hogy ez van. Ma az volt a cél, hogy a kígyófarmot megnézzük, ezt a vízpartot, itt a kis falvakat megnézzük, és holnap pedig szeretnénk elmenni hajókázni. Legalábbis én gondoltam rá, aztán majd, ahogy esik, úgy puffan. Mi ilyenek vagyunk amúgy, hogy spontánok, és nem igazán terveztük ezt így ennyire részletesen meg. Valljuk, hogy a spontán dolgok a legjobbak, úgyhogy vannak ötleteink, és akkor majd megpróbáljuk megvalósítani. Igen, de eddig tényleg az esetek többségében abból sültek ki a legjobb dolgok, amikor spontán volt. Most például, hogy mondjam el, akkor ilyen megszakítjuk adásunkat. Szerettünk volna menni Afrikába is, terve volt már Kenya, Uganda, Ruanda. Minden meg volt tervezve. Ezek voltak tényleg az egyetlen országok, amik meg voltak tervezve. Olyan jó dolgokkal készültünk, hogy hova megyünk, mit fogunk csinálni. Szóval ez nagyon így fájt. Főleg azért, mert ez volt az egyetlen, ami meg volt tervezve, még egyszer kihangsúlyozom. De jött ez a konfliktus, az iráni konfliktus, és ahol mi átszállunk, ott is, Bahrainnél teljes légtérzár van. Úgyhogy nem tudunk oda repülni, sajnos, úgyhogy ezt Lemondták. le kellett mondani. Ja. Még nem tudjuk, Hát nem mi mondtuk le, hanem lemondták a járatunkat, tehát nem jutunk el oda, nem tudnánk eljutni. Igen, még az egy nagy hercehurca lesz, hogy kapjuk majd vissza a jegyárakat, de majd ezt le fogjuk boxolni, mert megvannak a Módszereink. erőforrásaink és a módszereink hozzá, de az a mi dolgunk, hogy ezt hogy fogjuk csinálni, az nem ide tartozik igazából. És Szingapúr után most így random fogjuk megtervezni az utat, hogy akkor hova tovább, de az a lényege az egésznek, hogy Ázsián belül fogunk maradni. Vannak És nagyon jó ötleteink. igen, vannak. Ezeket amúgy is meg akartuk volna csinálni, nem most, hanem mondjuk ősszel, vagy jövő év elején, de most akkor előrébb fogjuk hozni, és akkor 2-3 országot még akkor itt beiktatunk Ázsiában, és tényleg izgalmas lesz, legalábbis a számunkra biztosan. És akkor közben itt a naplementében hajóverseny van, úgy látom. Pedig hajóvonták találkozása tilos. Igaz? Látok a szemközti oldalon olyan hajókat, amik turistákat visznek, vagy legalábbis látogatókat, akik kíváncsiak erre a Mekong-delta környékére. Szóval ebből arra következtetek, hogy ide is lehet jönni, hogyha kicsit körül szeretnétek nézni, és betekinteni ebbe a vidéki életbe. Mi amúgy, hogyha megyünk ilyen csatornázgatásokra, akkor szerintem ilyen kicsike kis
Helyi hát úgy értem, hogy kicsi csatornán fogunk végigmenni, vagy legalábbis én azon szeretnék, és olyan helyen, ami nem olyan turistás. Igen. Most tűnt fel amúgy nekünk az a tábla ott a hídon, vagy egy ilyen fényreklám. Oda van írva, hogy Csonoj Szájbé, ami annyit jelent, hogy floating market, és ott van egy hajó, és benne pedig különböző gyümölcsök. Úgyhogy ez valóban itt szokott lenni. Tehát úgy látszik, hogy körülbelül olyan 5-ig tarthat, mert most már nem árul senki. Hello! Hello! Te szenzáció vagy itt, érted? I'm running out track the jungle trees above, chasing down the ghosts of what we were. The road is getting thin, the air's getting cold. I'm pushing for the story to be told. The river's dark and heavy, no one's here to catch me. Alone but feeling free, I feel the rush when we are gone. I said, ooh. I'm blinded by the lights. I won't stop until the wheels ignite. I said, ooh, we're drowning in the night on this bike. Előbb felmentünk a lobby részhez. Akkor itt lehet parkolni. Így lehuppanok a járatról. Megérkeztünk a Hau folyó partján lévő nagyobb városhoz. Állítólag 5 csillagos hotel. Jó áron volt. Mennyi is? 30 euró. Aha, 30 euró. 2 főre. Hát ebből is látszik, hogy vidéken vagyunk. Úgyhogy nem olyan hotelba jöttünk, hogy csilliárdokat fizetünk, elég olcsó szállásaink vannak. Elég keveset fizetünk ilyen 5 csillagos hotelekért. Viszont én még mindig fenntartom azt, hogy nekem az a fontos, hogy tiszta legyen, kényelmes legyen az ágy. Nincs ezzel gond. Nézd, még kaptál levest is. Rákleves. Lehet ki se kell menned kajáért. Jaj, de jó. Te nagyon szereted az ilyesmiket. Imádom ezeket a leönthető ízéket. El ne higgyétek. Na, hú, de milyen öreg ez a szoba. Jaj. Nem baj, legalább érzékeljük ezt a régi kommunista hangulatot. Eljöttünk a helyi legnagyobb piacra, sütögetnek, főzőcskéznek, nézzük meg, hogy milyen termékeket lehet kapni. Onnan tudod, hogy egy olyan nagyon helyi piacon vagy, hogy a helyiek motorokkal mennek itt végig a kis sorokon, és akkor motorról válasszák ki a dolgokat. És itt pedig rengeteg tojás található. Ezt nézzétek meg, különböző méretűek, 14, 16, 20, 22, 25 és 30, 32-be kerülnek a tojások. Mindegyik háztáji, voltak fűrtojások is itt, és most nem az volt a meghökkentő, hogy különböző méretű tojások vannak, hanem az, hogy mennyi, és itt pedig vannak ezek a napon szárított halak. Tele vannak légyel. A legyek is szeretik. Én még mindig azt mondom, hogy ezeken a piacokon leginkább a zöldség és gyümölcs az, ami számomra nagyon guszta. A hús, hal, meg az ilyen dolgok azok annyira, hát nem, mert tényleg beköpik a legyek, főleg, hogyha olyan. És olyanokat olvastunk erről a piacról, hogy itt aztán vannak nyalánkságok. Nem ritka a béka, nem ritka a hús, tehát a különböző húsok. Hát itt belsőség van, hal van. Én olvastam olyat is, hogy itt kacsatojást is lehet venni, már olyan értelemben kacsatojást, hogy az embrió megvan már benne. Amúgy nem lenne ezzel a hússal semmi probléma, hogyha nem így lenne kitélve. És akkor, mivel itt vagyunk a folyópartján, hát értelemszerű, hogy rengeteg hal található meg itt, illetve rák. Oda néz. Itt, hoppá, de kificánkolt. Nézd meg! Ez micsoda lehet? Nem tudom, de nézd meg ezeket a nagy rákokat. Ez kígyó. Kígyó? Húha, ez tényleg, ez vízi kígyó. Azért ilyet otthon a nagybani piacon nem találsz. A halak azok gyönyörűek. Itt a piacon amúgy már korán kezdik, szóval ilyen
óra tájékán már ők fent vannak, és általában a délelőtt folyamán el szokták adni így a portékájukat, és utána délutánra már teljesen kiürül minden. Szerintem menjünk itt be. Annyira, óha, Hát azért vannak itt nem tudom mit mondjak. finomságok. Ez nagyon a helyiek piaca, szóval Igen. ide nem nagyon szoktak úgy jönni mások vásárolgatni. Gyere, menjünk itt be. Ciao! Nekünk izgalmas, érdekes, a helyieknek pedig ez a megszokott. Itt legalább mondjuk a húsra nem repül rá a légy, legalábbis most. Ez tojás. Igen. De milyen tojás? Vajon ez az a kacsa tojás? Sokféle, nem, szerintem ez meg van pucolva, mert hogy a tojásokat sokféle dologba szokták áztatni, ugye van, aki teába, van, aki mondjuk szójaszószba, de amúgy Kínában volt olyan hely, ahol a szűzfiúk pisijébe főzték meg a tojást, szóval mindenféle fajta módja van. Még arra átra megyünk, és akkor utána elmegyünk a kikötő részre, ami arról híres, hogy onnan szokott indulni a floating market. Ott pakolják tele a hajókat. Reggel 5 óra, hát olyan fél 5 óra magasságában. Közben itt mutatom nektek, hogy azért itt ilyen finom nyelvek vannak így fellógatva, szóval ez valaminek a nyelve volt. Aztán vannak itt finom, nézd meg a karajt, hogy szeleteli lefele. Nagyon szép. Azért itt egy pár piac be lenne záratva szerintem. Be lenne, de mi most nem ítélkezni jöttünk, mert ez az ő kultúrájuk, hanem egyszerűen csak megmutatni, meg megnézni. Igen. Itt egyre több pusi És van, én is belsőségek. produkálhatnám magam, hogy úristen, elhányom magam meg üző, de Igen. minek? Nem kell a műsor. Gyere, menjünk ide be. Pusikák. Nagyon sok hús van. Nagyon sok húsi. Akkor itt csirke van. Ez a kókuszos gép, ahogy ledarálják a kókuszt, és akkor minden részét hasznosítják. Kókusz reszelék, kókusz víz. Az viszont nagyon jó dolog szerintem. Igen. Közben itt vannak kis csirkék, nagy csirkék. Ez mitől lett fekete? Nem tudom miért fekete. Bele tud vágóképbe tenni. Ez itt például béka. Békuci. Jó kövér. Akkor itt is van kígyó. Ott is van kígyó. Úgy látszik, itt kívül vannak a halucik. Ciao. Akkor itt van teknős béka is. Víziteknős. Kishal, nagyhal. Én rájöttem, hogy az olyan helyeket szeretem, ahol egy picit megbámulnak, mert ott tudod, hogy kevés turista megy, tehát ilyen érdekességnek számítasz te is, ugyanúgy, ahogy neked is érdekességnek számít, amit itt látsz. Szerintem ezek a legjobb helyek, meg a legjobb dolgok. De azért azt lehet látni, meg nyilván, hogy tudjuk, hogy szemetelnek a vízbe rendesen, és nem csak ez az, amit látsz, hanem ők előszeretettel engedik bele mondjuk a vegyszert a Mekongba, előszeretettel mosnak is benne, úgyhogy ilyen nyalánkságok vannak. A másik oldal pedig az, hogy ugye amibe szemetelnek, abból halásszák ki a halat. Nem tudom, hogy ez mennyire egészséges. Itt például látod? Pont itt a néni. Kapirgálnak a tyúkok. Egy-két tojás Itt a lehet, hogy teknős. leizélnek. Itt a Ne teknős. tojnak. Mert a teknőst is előszeretettel fogyasztják. Na erre nem számítottam, hogy teknőst is fogunk látni, mert a békát azt oké. Megérkeztünk ide a kikötő részhez, és ami elsőre feltűnik, hogy rengeteg hajó van, meg sónak, ugyanis innen indulnak a Mekongnak a felfedezésére. Ide szoktak gyülekezni a turisták, és akkor elviszik őket a kis környező szigetekre, amik máshogy nem megközelíthetőek, és a környező kis csatornákba, az eldugott részekbe.
Minket is, amikor megálltunk, le akartak már szólítani, hogy menjünk akkor el velük túrára, de mi nem szeretnénk túrára menni, hanem magunk szeretnénk felfedezni az egész környéket, mert csak úgy látjuk igazán, szerintem legalábbis, vagy szerintünk legalábbis ezt a régiót, úgy tudjuk megismerni. És amúgy nagyon érdekes, hogy rohadt hosszú ez a folyó, a kis csatornákkal együtt, meg a kis erekkel 22 000 kilométer hosszú, 6 országon keresztül folyik, a Himalájából, Tibetből ered, és a dél-kínai tengerbe ömlik bele. Ami nekem nagyon furcsa, hogy a szemét, az itt is rengeteg, lehet látni itt a vízben, a folyó mentén, és tudjátok, ez azért furcsa, mert igazából a Mekong és a környéke jelenti nekik az életet. Mégis szennyezik. Abból van az élelemforrása, tényleg a minden, de mégis ennek ellenére szennyezik. Hát mondjátok meg, hogy miért. Hát azt szerintem senki nem tud rá válaszolni. Nincs kiépítve rendesen ez a szemétszállítási hálózat, és az emberek ezért inkább úgy eldobják az utcán, illetve a folyóba, mert úgy vannak vele, hogy úgyis tovább viszi majd a szemetet, úgyis elhordja, elmegy innen. Illetve mivel sok helyen nincsen vízellátás, ezért van az, hogy a vízbe mossák a ruháikat. A mai napig sok házban, meg otthonban nincs vezetékes víz. És itt a kikötőnél délután 3 órától szokott lenni éjszakai piac, ez ki is volt ide írva a motorparkolóban, ahol itt az útszélén mi megálltunk, hogy akkor kezdődik, és este 18 óra után tilos is itt megállni robogóval itt az út szélén, hiszen ide fogják kipakolni minden este a portékáikat, és akkor itt is ugyanúgy árulják, mint az összes többi piacon a zöldséget, a gyümölcsöt, a különböző kofák jönnek, és akkor kaját lehet vásárolni, szóval tök jó. És itt a kikötő mellett pedig egy gyönyörű szép park van, így messziről nagyon jól néz ki, de hogyha egy kicsit jobban megnézzük, akkor tényleg, amiről a Merci beszélt, hogy tele van szeméttel, és az összes virágkaspónál műanyag szemetek vannak, poharak vannak szétdobálva. Én nem mondanám azt, hogy ez azért van, mert nincs kuka, mert például ott van hátul, ott a másik fele is ugyanúgy ott van, és aztán mellette ott még, szóval nem mondhatjuk azt, hogy nem helyeztek ki szeméttárolót. És akkor itt hozzuk példának rögtön Kínát, vagy mondjuk Japánt, ahol tényleg Japánban az utcán semmi szemét nincsen, és mégis haza tudják vinni. It's for you. Okay. Olyan hálásak itt ezek a szegény emberek, még hogyha egy ilyen kis összeget is ad, tényleg nagyon megköszönik, hogy ez a néni is mogyorót árult, kétszer is mondta nekünk, mikor elmentünk mellette, tehát nem kérünk mogyorót, viszont tényleg látszott rajta, hogy nagyon hálás, és ők tényleg értékelik azt, amit kapnak. Only we? Only 2 people, 1 boat, not more. Go now. And where you are going? Can you show me on the map? Which way? I saw this way. Akkor végül is összejön a hajókázás is. Kedvesen leszólított minket, mikor bementünk az üzletbe venni egy hideg italt, és akkor azt mondta, hogy ő a saját hajójával visz minket egy kört. Nem kerestük, ő talált meg minket. Hát nekünk az jó. Tessék megnyugodni. Hogy biztosan akkor visszajövünk-e. Hát persze, hogy vissza. Hát ne aggódjon néni, mi nem ilyen suhancok vagyunk. Amit mondunk, azt megpróbáljuk teljesíteni. Nem mindig sikerül, de az nem rajtunk múlik. Itt ugorjak be. Bước lên đó, bước xuống được không? Bước đây nè. Hogy ugorjak akkor be, mama? Should I go here? Okay. Just jump in, right? From here? Yeah. Okay. Add ide, megfogom a fényképezőgépedet. Okay. Végül is a szomszédba is átmásztam, a susnyába. Oké. Thank you. Jó. Fontos a biztonság. Az az el. Amúgy a csatornatagok, hogyha még nem jelentkeztek, akik 8 hónapnál több ideje vannak a csatornatagságban, azok jelentkezzenek, mert küldjük nekik ezt a sapkát, amit az út előtt csináltattunk meg. Közben itt akadnak a szemetek rá a propellerre, és ilyenkor az öreg leszedi, megint valami műanyag, fólia akad rá,
és egy nagyon izgalmas, érdekes formájú hajóval megyünk. Ez is olyan, mint egy csomó helyen Tájföldön, hogy így a propeller egy ilyen hosszú farka van neki, és így meg lehet emelni így az egész propellert a motorral együtt, hogy ezekbe a kis, sekély csatornákba is be tudjunk menni vele. Be fogunk menni az egyik csatornába, és az az érdekes még ezzel kapcsolatban, hogy a Mekong deltája folyamatosan változik, mert a folyó minden évben új földet rak le, ami azt jelenti, hogy a partvonal és a csatornák azok lassan átalakulnak. Tegnap az állatkertben pedig láttuk azt a hatalmas nagy harcsát ott az akváriumban. Na, szóval azok a fajok, a legnagyobbak, a legnagyobb halfajok itt a Mekongban, akár 300 kg-os is lehet. És itt is, hogyha megnézitek, egy csomóan itt a folyónak a partján laknak. Közben itt egy nagy turistahajó, vagy egy nagyobb turistahajó, és ilyen kis összetákolt kis ladikokba, illetve kis sufnikba laknak az emberek. És legtöbbször, akik ilyen helyeken is laknak, ugye halászattal foglalkoznak, és akkor hordják be a finom, friss halat a piacokra. Itt, amit megláttok, ez a sárga tetejű, ez pedig egy úszó benzinkút. Igen, ezek is elég gyakoriak. Hát itt teljesen másképp működik az élet, mint amit mondjuk mi megszokhattunk, mert rengetegen élnek itt a víz közelében, és hát ehhez kell alkalmazkodniuk. Bejöttünk itt ebbe a kis csatornába, és nagyon sok helyen vannak ezek a vízen élő virágok, egyik-másik virágzik, és itt is lehet látni azt, hogy sajnos akarva, akaratlanul is, ugye a sodrás ide is behozza azt a sok szemetet, amit visz a víz. És ebből a gyönyörű, szép, termékeny környezetből egy ilyen, hát kisebb szeméttelep lesz. De hát mit tudunk tenni? Nem tudjuk mi egyedül megváltani a világot sajnos. Morning mist upon the stream, waking from a fading dream. Golden light on wooden boats, down the muddy water floats. Fisherman casts his heavy net under a sun not risen yet. The river whispers. És ahogy itt hajózunk most a csatornán, egyre több helyen veszünk észre kis csónakokat így a part mellett, illetve ezeket a kis bungallókat, és az emberek itt laknak, nézzétek meg, ott az egész család, integetnek nekünk kedvesen. Ők itt élnek, nyugalomban, békében. Biztos vagyok benne, hogy az ilyen emberek, akik így élnek, vagy így laknak, sokkal hamarabb segítenek bárkinek, mint a gazdagok. És sok ilyen cölöpökön álló ház alatt pedig halat szoktak tenyészteni, fölül laknak az emberek, alul pedig hálóban vagy ketrecben halat tenyésztenek, és akkor nem kifogják, hanem szépen onnan ott csak tenyésztik a ház alatt, és akkor utána pedig elviszik a piacra és eladják. Ezek pedig itt haltenyészet, ráktenyészet, illetve ott a legelső ilyen úszó erőd, az pedig egy ház volt. Szóval nem csak a cölöpökön állnak a lakóépületek, hanem a vízen is simán így úsznak, és akkor ő ott lakik. A gyerekek szemmel láthatóan jól érzik magukat, itt fürdenek a Mekongba, és az egyikőjük az, hát nincs neki fürdőruhája, és nem szégyelli. A lényeg, hogy jól érezze magát. Meg is érkeztünk ide a helyiek által ajánlott patkányétterembe, ahol nem csak patkány kapható, hanem mindenféle ínyenség. Úgyhogy bemegyünk ide, és akkor megpróbáljuk megkérni őket, hogy mutassák meg, hogy mit főzőcskéznek itt nekünk, vagy nem nekünk, mi nem kérünk, de mit főzőcskéznek. Ezek nem olyan patkányok, mint mondjuk itt az utcán lévők, így van, nem az utcán lévő patkányok, hanem ezeket a patkányokat a rizsföldeken fogják meg, és ezek rizs szemekkel táplálkoznak. Illetve zöldségekkel, tehát növényekkel, és ezt
Azért szokták így megsütni, mert a vietnámi emberek, illetve a Mekong-deltában élők azt gondolják róluk, hogy ezek tiszta állatok, és sokan azt mondják, hogy a csirkehúshoz hasonlít az íze. Do you have? Can we just have a look? How is it looks like? 2 darab van ide téve, és akkor egy lesz elkészítve ez a patkány. Okay. Megkóstolom, kíváncsi vagyok, hogy milyen az íze, aztán majd meglátjuk. Lehet oda ajándékozzuk itt valakinek, aki éhes. Ez itt az étlap. És természetesen nem csak patkányhús volt a kínálatban, hanem béka, kígyó, csiga és részben kifejlődött kacsatojás is, amik igazi helyi különlegességnek számítanak. Érkezik az étek. Merci közben nincs itt, úgyhogy még nem tud megbotránkozni. Itt a finom patkány. Olyan az illata, mint a nyúlnak. Kíváncsi leszek a Merci fejére majd. Úristen. Az illata az olyan neki, mint amikor a csirkét megsütik faszénen. Mondhatom azt, hogy rossz. De nem is rossz íze. Kicsit nyúlízű. Kíváncsi voltam, hogy milyen az íze. Olyan meghökkentő ez is, hogy megeszik. Ez olyan, mint lehet, hogy őt például meghökkenti az, hogy te meg a nyulat eszed meg ott Európában, aminek nagyon egészséges amúgy a húsa. Szóval ez meghökkentő így elsőre, hogy patkány. Hát az is egy állat, csak mi ugye a patkányra úgy gondolunk, hogy a patkány az egy ilyen koszós, fertőzéseket terjesztő valami, de hogyha a rizsföldeken él egy patkány, nem a szemétbe, akkor nincs vele gond. Kóstoltam már sok undormányt, de ez még mindig a jobbik fajta undormány amúgy. Eddig szerintem a legundorítóbb, amit a számba vettem, azok a bogarak voltak Tájföldön. Na, az borzasztó volt. És milyen érdekes volt, amikor fordítóval néztük, akkor ő egérként hivatkozott erre. Tehát májsz, kisegér, nem azt írta, hogy ret. Szia, kutya! Szia, kutya! Nézd, hogy örül. Jó, hát szia! Eljöttünk egy újabb floating marketre ide a környékre. Szerencsére itt több hajó van, mert még időbe érkeztünk, és így meg tudjuk nektek mutatni. Az előző videóban már említettük, hogy ezek azért alakultak ki, mert sok hely nehezen megközelíthető, csak a vízen lehet megközelíteni, és ezért ezt találták ki, hogy a kis csatornákon áthajózva fogják árulni a kis portékáikat az emberek, amik itt teremnek, és az a jellegzetessége, hogy a legtöbb helyen úgy tudod megállapítani, hogy mit árul éppen az adott csónak, hogy egy ilyen bambuszrudra ki van téve a portéka. Például ott látom, hogy ott banánt árul az a csónak, a másik az ananászt árul, ide egy dinnye van kitűzve. Szóval, hogyha valaki szeretne vásárolni valamit, akkor egyszerűen csak oda megy az adott hajóhoz, és megveszi. Me, I'm a countryman, wish you were here. The monsoon's getting colder, I feel the fear. I miss you like hell and I'm feeling blue. Every single day I'm lost without you. I've got feelings for you, babe, do you feel the same? From the first time I saw you, life was never the same. By the muddy river banks under the sky so clear, I saw heaven in your eyes and I wished you were near. Wish you were here, me, oh my countrymen, wish you were here. The monsoon's getting colder, the end seals near. I miss you like hell and I'm kneeling blue. My countrymen, I wish I was there with you. I miss your laugh, I miss your smile, I miss your face. Kisebb falvakban és a mellékutakon szokás az, hogy a járdára, de akár még az útra is kiteszik a rizst, hogy így szárítsák a napon. Benne van még a héjában, de egyébként ezért érdemes a rizst többek között megmosni. Addig mosni, amíg a víz
tiszta, átlátszó nem lesz, és nem pedig ilyen zavaros. Szerintem az összes finom, hagyományos rizst azt az úton szárítják, de van olyan is természetesen, amit ipari körülmények között, viszont az én véleményem szerint az a legjobb, amikor a hagyományos módszereket alkalmazzák. Itt a vidéken amúgy még az is szokás, hogy a háznál vagy a telken temetik el a családtagokat. Nagy általánosságban ez a legfiatalabb fiúnak a dolga, hogy kifizesse a sírhelyet. Most, hogyha fogalmazhatok így, akkor nagyon vidéken vagyunk. Mindenhol tégla. Most egy olyan helyre érkeztünk, a Mantit folyóhoz, amit úgy hívnak, hogy a Delta Vörös Királysága. Ezen a részen több száz hagyományos téglakemence állt, azonban régebben volt, hogy több ezer is megtalálható volt. Ezek a téglák a Mekong folyó hordalékából készülnek, mert olyan jó hordaléka van, jó minőségű anyagot tudnak belőle előállítani. Hatalmas kézzel épített kemencék vannak itt, nagyon sok 10-15 méter magas és kúp alakúak, és ezekben több tízezer téglát égetnek egyszerre. A régi technológia szerint a téglákat napokig vagy hetekig égetik, fával vagy rizshéjjal, és ez a módszer a mai napig változatlan maradt. Régen a folyón szállították ezeket a téglákat, hajóval vitték Ho Chi Minh városába, és más városokba is. Rengeteg kemencét bezártak a környezetvédelmi okok miatt, és ezért ma már inkább ipari vagy turisztikai látványosság a legtöbb, azonban még mindig működik néhány, amiket meg lehet nézni, és hagyományos módszer szerint dolgoznak. A munkakörülmények embertelenek, hiszen itt a legtöbbször 40 fok fölött van a hőmérséklet, és ha ez még nem lenne elég, akkor ők a téglakemencék mellett állnak, ami szintén hőt bocsát ki magából, és hogyha ide átnézzünk a másik oldalra, akkor már azt a folyamatot lehet látni, ahol már a napon szárítják ilyen fóliák alatt ezeket a bizonyos téglákat, és a környéken rengeteg ház is épül ezekből a téglákból. Arról is lehet megismerni, hogy te megérkeztél ide. Ez pedig itt, ahol az előbb álltunk, egy olyan téglagyár, ami a mai napig működik, és a mai napig dolgoznak. Itt van ez a hatalmas nagy kúp alakú kemence, amiben egyszerre több ezer darab téglát is el tudnak égetni. Xin chào. Can we have a look? Okay. És itt működnek ezekbe a kemencékben most jelenleg is égetik a téglákat, és hogyha megnézitek, akkor rizshéjjal fűtik a kemencéket, illetve levegőt fújnak bele, és akkor ez mozgatja a kemencéket. Szóval még nem is fával, hanem az ő általuk megtermelt rizsszemeknek a héjával most hozta ide, és akkor ott vannak azok a gyűjtőedények, és ezek a gyűjtőedények így egyszerűen csak így befújják a kemencébe. És tele van téglával, láthatjátok, hogy ott mellette is ki vannak már a téglák így pakolva. Azért kemény munkát végez ez a hölgy, és nézzétek meg, hogy annak ellenére, hogy ez rizshéj, nem lehet olyan egyszerű. Megkérdezed, hogy segítsél oda beletenni? Hát van egy jó 20 kiló. Oké. Oké. Azért nem könnyű munka ez. Cao bỏ lên thì dễ hết trơn, để em đụng quá nè. Khi nào có bỏ lên tới cái mát này nó cao á, để em đụng á rồi đâu có làm gì được đâu, phải nhấc lên. Azt a kutyafáját neki. Oké. Hoppá. Kicsit mellé ment. Nem baj. Oké. Azért elég kemény ezeket a kosarakat így emelgetni, szóval... Ja. És ott végig itt vannak ezek a kemencék. És akkor így néznek ki a kész téglák.
ezek már el vannak készülve. Le van szépen fóliázva. És még nem elég, még bele van égetve Persze. ide a Hogy cégnek hol. a neve, hogy hol. Hol készült el? Kemény dolgok Kemény ezek. munkát végez itt a néni. És akkor Igen. most megy el újra, és akkor hozza. megtölti megint a kosarakat. Thẻ đó là thẻ đậu lỗ, thẻ đó thẻ lỗ, rồi thẻ là đặt cái thì nó nằm trong đó đó. Lỗ, Nem. đặt lỗ, thẻ lỗ nè, Ja. lỗ. Còn thẻ đặt á thì cục trong đó. Ja, hogy azt mutatja, hogy ezek lyukas téglák, ott azok a másikak meg egész téglák. Tehát két különböző van. Csak elég nehéz megérteni, hogy nem beszélünk vietnámiul. Szóval ez itt a sima tégla, jó súlya van neki, tehát van benne anyag. És akkor van a lyukacsos tégla, de a lyukacsos téglából is van több fajta, mert van ez a 4 lyukú, ezek a nagyobbak, meg van a 2 lyukú. Közben itt van a kis kölyökkutya. Na, szóval ilyennel foglalatoskodnak itt ezen a vidéken. De hát fú, ez nagyon kemény munka, amit itt csinálnak. Közben itt a másik oldalon a teherautó tele van pakolva már téglával. Ott mögötte ezek meg friss téglák, még nincsenek kiégetve, de szerintem ezek még megszáradva sincsenek, elég nedves. És hogyha még tovább megyünk, akkor ott hátul lehet látni, ahogy a srácok keverik be a téglának az alapanyagát, és nyomják ki a formákat. Szóval itt dolgoznak, és elég meleg van itt, alatta is. Azért ezt is nagyon érdekes látni. Ez szerintem mind az, amit a legtöbb ember nem lát, hogy mi van itt mögötte. Csak azt látják, hogy milyen szép ez a vidék, de hogy mennyi munka van benne, és hogy milyen keveset keresnek az emberek, azt sajnos nem. Úgyhogy, ja. Úgyhogy szerintem menjünk, köszönjünk el a hölgytől, köszönjük meg, hogy itt lehettünk, és irány Ho Chi Minh. This is for you. For you. Have a nice day. Itt vidéken mindig nagyon nagy örömmel fogadnak minket, mert hogyha látnak, akkor ránk mosolyognak, integetnek, olyan kis kedves arcuk van. Mennyire megpróbálják kihasználni itt a hely adta lehetőségeket, és az ilyen kemence, az ilyen téglaégetőek között pedig így benyúlnak folyamatosan egy-egy ilyen kis ága a folyónak, illetve a Mekongnak, illetve annak a nyúlványainak, és ott egy-egy hajó parkol, tehát még mindig hordják hajóval is el innen a téglákat, és hordják ide az alapanyagot, szóval a mai napig működik. El se tudom képzelni, hogy fénykorában ennek a területnek milyen forgalma lehetett. És azzal, hogy megnyitották ezeket az új gyárakat, rengeteg embertől vették el a munkát. Mert ők még örültek annak is, még hogyha úgymond embertelen körülmények között is dolgoztak, de még annak is örültek, hogy van munkájuk. És akkor ide is értünk még egy másik ilyen látogatóközponthoz, vagy én nem is tudom, hogy nevezzem, ahol nem csak téglákat lehet megnézni, megvásárolni, hanem lehet venni agyagedényeket, cserépedényeket. Látjátok, hogy ide is ki van mindenféle portéka téve, van itt benzinkút is, hogyha esetleg valaki megszorulna. Szóval igen, nézzétek meg, ide is ki vannak téve, és ezt mind a Mekongnak az agyagjából készítik. Mutattam az előbb is, hogy végigjöttünk azon a területen, ami ilyen rizstermelővidék, szárították az úton, feldolgozták, stb. És onnan valószínűleg ők onnan kapják ezt a hántolt héjat. Hát mindenkinek van egy pici haszna rajta. Nyilván a gazdának is, aki ugye továbbadja ezt a héjat, az is egy picit keres rajta. Mindenki jól jár.
Jól belecsöppentünk abba a forgatagba. Mindenféle terméket kínáltak nekünk, és a helyiek is így szoktak vásárolni, hogy robogóval végig mennek, és ami megtetszik nekik, amellett megállnak. Lehet alkudozni. Mindenki a napi fogását, napi termését árulja így az este folyamán az éjszakai piacon. És mit szóltatok volna hozzá, hogyha egy ilyen kígyót ide a Merci a nyakamba tesz, és úgy megyünk vissza Ho Chi Minh városába? Ez milyen lett volna? Szerintem ez tetszett volna a nézőknek. Nagyon ajánlotta neked a srác A kígyót. a kígyót. Megérkeztünk, visszatértünk Ho Chi Minhbe. Ugyanabban a hotelba jövünk, ahol voltunk. Itt megőrizték nekünk a csomagunkat, nagyon kedvesek voltak, hiszen erre az útra csak egy hátizsákot vittünk. Szóval ez kemény menet volt azért. Igaz? De jó volt. Igen. Szóval ez így néz ki, múltkor ilyen külön ágyunk volt, de most egybe van. De akkor volt szép kis trón itt. 2 darab trón, aranytrón. Na majd azt bevágom ide, az a szoba jobban nézett ki. Na nézzétek, meg tudom nektek mutatni, mert a kedves férj addig nem nyugodott, míg ki nem cserélte nekem a burzsúj szobát. Ott van az én trónom, na ez hiányzott nekem a másik szobából. Nézzétek, milyen szép ez a fürdőszoba. Hello! For you. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Ciao. This is for you, boss. This is for you, for your patient. Thank you so much. Thank you. Thank you. Amúgy marha jó az, hogy az ember ad valamennyi kis tippet, kis borravalót ezeknek az embereknek, de amúgy egyáltalán nem várják el, szóval a legutolsó futár vagy takarító sem várja el azt tőled, hogy te most akkor adjál neki, vagy az étterembe például. Szóval én ezt nagyon jó dolognak tartom, ugyanúgy, ahogy Japánba se várják el, jó, nyilván ott az más kultúra, de jobban is keresnek az emberek, viszont itt szegények az emberek, keveset keresnek, és szerintem nagyon jó dolog az, hogy nem várják ennek ellenére el, hogy ő abból keresse jól, hogy te neked borravalót kötelező adnod. Sokkal hálásabbak így az emberek, hogyha tényleg valamit tesznek, tényleg a szívüket, lelküket kiteszik érted. Lájkolj, kommentelj, iratkozz fel. És kolompolj! Találkozunk a következő részben. Sziasztok! Ciao, ciao! De honnan találkozunk? Na honnan? Szingapúrból! És utána nem tudjuk, hogy hogyan tovább, mivel törölték a járatot Afrikába, ezért most jött. Ezért rögtönöznünk kell, úgyhogy majd lesz valahogy, tartsatok velünk. Pa-pa! Ciao, ciao! Over there under the sky I see a bird flying. How I wish I could send a letter to my sweet rose. I wish I could send a letter to my sweet rose. Fly, bird, if you can tell